Sziasztok! Eljöttünk Rigába kideríteni, hogy valóban unalmas város-e. Eddig úgy tűnik nekem, hogy nem. És azonnal itt a nagy piacon kezdünk, ami már egy nagyon-nagyon izgalmas. Ugye, ez nem egy piacnak épült, hanem az első világháborúban a Zeppelin léghajóinak a hangárai voltak. A háború után megvásárolták. Káposztával töltött tésztát fogunk most tenni. Cseburek a neve. Ami fura, mindenki oroszul beszél. Mindenki. Tudtam, hogy nagy arányban beszélik a nyelvet, de nem tudtam, hogy ennyit fogom hallani az orosz beszédet. Csarnokok kívülről 5 van belőlük, és a Baltikumnak a legkülönlegesebb épületei szerintem. Post-szovjet országhoz híven, Kvasz már megjelent, nagyon szeretik itt is. Én nem tudom megkóstolni, már rá gondolok akkor a leírás alapján, hogy milyen az íze, már akkor kicsit émelygek, de nagyon-nagyon szeretik. Liter számra viszik. Nagyjából olyan 1% alkoholtartalma van, úgyhogy nyugodtan lehet ledelni. Megnézzük itt a húsost is, bár ez nem az én ízlésemnek megfelelő, mert túl szép. Persze itt vennék nyilván húst, de szeretem a különleges húspiacokat. Ez csak a hangár miatt különleges. Megnézzük Sztálin születésnapi tortáját, ami csak a díszes felső része miatt lett annak elnevezve. És Riga egyik legismertebb szovjet épülete, de ugye ma már a Lett Tudományos Akadémia üzemel benne, ami miatt viszont ide jöttünk, az az, hogy felmegyünk a tetejére. Az épület nagyon sokáig Riga legmagasabb épülete volt, a 108 méterével. És ugye miközben mindenki Riga szecessziós épületeit nézi, addig itt tele van ilyen régi faházzal, ami a 19. század végén, 20. század elején volt jellemző, és szinte az összes ház ilyen fából épült, de ettől sokkal szebb példányokat is látunk az autóból, ezek csak itt vannak a Sztálin tortája mellett. És így fogom megvenni a belépőjegyet. Gyönyörű szovjet előtér. A szocializmusra jellemző virágok. És még mindig keressük a kilátót. Itt még a szav is szocialista. Minden. Még visszamentem volna. 40 évet. Több ilyen épületben voltunk már, ami ugye a szocializmus erejét hivatott hirdetni, demonstrálni. Voltunk már Varsóban, Moszkvában, Prágában, és meg hol? Nem tudom, több ilyen épületben voltunk. Az a biztos. Szemben a híres
könyvtár, ott a Brutalista DB stúdió, 368 méter magas DB torony, ami Lettország legmagasabb épülete Európában, talán a harmadik, de nyugodtan írjátok meg kommentben, ha nem. Sztálin születésnapi tortája teljes pompájában. Ez itt nem tudom mi lehet, de mivel nincs itt senki, én azt bátorkodom gondolni, hogy vannak itt ilyen szerszámok, és amire szükséged van, azt kölcsönveheted, és akkor ugye bedobsz oda valamit a becsületkasszába. Hát ez valami elképesztő, és ezt egész véletlenül találtam, mert egy hatalmas rókát keresek, ami itt van fönt valahol a falon, és Riga legkülönlegesebb, bár ezeket a kis szobrokat elnézve, lehet, hogy nem a legkülönlegesebb, de majdnem, alkotása. Born for Freedom a neve, és közben keresem, de nem találom. Remélem, hogy még megvan, mert egyszer láttam egy videóban, és feljegyeztem magamnak. Már látom. És itt van a róka. Szabadnak születve. És közben egy kutyus is jött hozzám, azt hittem akarok. Megérkeztünk a Spielberg reptérre, ami a szovjet korszak legszebb megmaradt reptere. Az 50-es években bezárt már sajnos, mivel kinőtték a sugárhajtású gépeknek már kicsinek bizonyult, és bemenni nem tudunk, csak megkerüljük, és innen fogjuk megnézni Rigát. Egy PA-28 típusú géppel fogunk ma menni Riga fölött, ami már több mint 60 éve van gyártva. Több mint 60 éve gyártják, és az egyik legmegbízhatóbb kis repülőgép, legalábbis reméljük, majd imádkozunk. 4 személyt tud összesen szállítani a pilótával együtt, és maximum 200 km/órával tud menni. Tibor már kérdezgeti, hogy biztosan fel akarunk szállni, biztosan akarunk repülni. Ez a kis gép most szállt le, azt hiszem, hogy ő lesz a miénk. Egészen biztos. Ez a kis Pipernek néz ki. És megnézem, hogy van-e benne üzemanyag, benzin. Mindjárt. Tehát, hogy itt befogom, és felemelem, és lehet látni, hogy mennyi üzemanyag van benne. Hold there and step there. Don't step there. No step. Only. Tibor fog először beszállni. This one. Aha. Úgy? Erre nem lép. Igen? Oké. Erre. Oké. És akkor most én. És ilyen előre. Tibor imádkozik.
körül van, ahonnan még minden egészen jól látni. Azt nem mondom, hogy nem volt kellemetlen élmény, és sőt, egészen félelmetes volt, hisz ez a kis gép ez annyira dobál, összehasonlítva a nagy utasszállítókhoz, és ráadásul itt még telefonál is a Csajci. Az jutott az eszembe, hogy mi lenne velünk, hogyha esetleg a pilótánk rosszul lenne, akkor kirakná le a gépet, talán Tibor, vagy én. Végül is én ülök elől, hát nem tudom, de minden esetre sikeresen leszálltunk, így ez a kérdés érvényét vesztette, de azért megfordult a fejemben. Mondtam, hogy mennyire imádom ezeket a faházakat, és egy olyat találtam, amit remélni sem mertem. Hát itt a hatalmas, rigai léptékkel hatalmas felhőkarcolók lábánál meg vannak hagyva a régi faházak. Sőt, fel is vannak egész jól újítva a többihez képest. Ez a kék például gyönyörű, és mellette a sárga is. Erre most nagyon büszke vagyok, ez nagyon-nagyon tetszik. Imádom az ilyet. Most megmutatom, hogy mire nagyon büszkék Riga lakói, és az nem más, mint az első hivatalos karácsonyfa. És ez lenne az 1510-ben állították az írás szerint. Hogy ez lenne az első, arról azért vita folyik, de a rigaiak azt állítják, hogy igen, és én ezzel most nem szeretnék vitatkozni. Elfogadom. Ajánlom, hogy reggel nézzétek meg, mert este itt rengetegen voltak. Ami ettől jobban érdekel engem, ez a szobor, ez a lett vörös lövészeknek állít emléket. A szobor a szocialista realizmus és a késő modernista, monumentális szobrászatnak a remek keveréke. A fény kastélyának is nevezik a lett könyvtárat, és a legkülönlegesebb modern épület Lettországban. A lett népmesék üveghegyét hivatott bemutatni. Most a rigai gettó egykori területén járunk. A náci megszállás alatt 41-ben több 10 000 lettországi zsidót kényszerítettek ide. Innen a közeli Rumbula erdőbe szállították őket, ahol lemészárolták 2 nap alatt, így a Baltikum legnagyobb tömeggyilkosságának a helyszíne lett. Nyilván kevesen tudják azt, hát miért is tudnák, hogy a II. Világháború előtt Riga lakosságának 10%-a zsidó volt. Az egyik legfontosabb és legaktívabb közösség volt. Saját kulturális intézményekkel, iskolákkal, újságokkal, üzletekkel. A gettó viszont egyik napról a másikra
eltüntette az évszázadok alatt felépült közösséget. Személyes kedvenceim ezek a 70-es évekből itt maradt betonépületek, amelyek egy egész korszakot bemutatnak. Csúnyának tartják őket, de ezek Szovjetunió emlékei, és egy eltűnt korszaknak állítanak emléket. Amikor épültek, akkor az volt a cél, hogy minél gyorsabban, minél több embernek lakhatást tudjanak biztosítani, és ugye nem a szépség volt az elsődleges cél. A virágüzlet az erősen szocialista hagyomány, szerintem. Poszt-szovjet országoknak elmaradhatatlan kelléke, sőt automatából is lehet venni, ahogyan a reptéren is már rögtön egy virágautomata fogadott. Visszatérve a házakra, nyugaton ezeket a szürke panelházakat a kommunista múlttal azonosítsák. Kelet-Európában viszont emberek milliói nőttek fel ilyen helyeken, és jelentette nekik az első modern otthont. Sajnos akkor még nem volt YouTube csatornám, amikor egy hasonló, vagyis hát ettől sokkal lepukkantabb házban szálltunk meg Kisinyovban. Általán életünk egyik legrosszabb szállása volt, de hát nem is azért foglaltuk, hogy luxizzunk, hanem csak az érdekesség kedvéért. Egy tipikus helyi piac van rögtön itt a lakóépületek szomszédságába. Most bemegyek és megnézem, hogy mi a helyzet. Hát találok valami érdekeset, bábuskákat, költséges bábuskák árulnak. Jól olvastam, hogy mindenki arra nagy piacra megy vásárolni, ami egykor hangár volt. Megértem, hogy miért, mert innen azonnal ki is fordultam. 3 euró volt ott a cseresznyének kilója. Még itt rögtön megláttam, hogy 9. Így már megyek is vissza az autóhoz, és megnézzük a Travelina által legérdekesebbnek minősített múzeumot, és ez nem más, mint a Riga Motor Múzeum, ahova Tibor mindenféleképp el akar menni a Riga Motor miatt. Virágot árusítanak, kis hímzett terítőn, és itt további másik 2 bábuska is árul a járdán, és vesznek is tőlük. Megy a biznisz. Most újra egy kis szovjet történelmet mutatok, bár annak ellenére, hogy ebben a motormúzeumban rengeteg más régi autó is látható. Az Sztálin páncélozott limuzinja lesz, és Brezsnyevnek az összetört Rolls-Royce-a. Tibort elhagytam, mert bejött egy hatalmas csapat gyerek, és előttük akartam ideérni. Gyorsan Sztálinnak a ZIS 115 nevű páncélozott autójához jöttem, aki most Ukrajnával van. Bent. Ez a híres csajka is Ukrajnával van. Ennyire. A másik legkülönlegesebb, ha nem a legkülönlegesebb darab, akkor Brezsnyev összetört Rolls-Royce-a,
híresen rajongott az autókért, és a világ különböző vezetőitől kapott ajándékba luxus járműveket. Ezt is ajándékba kapta 79-ben. Itt ül bent Brezsnyev úr. És a szovjet rendszert egy képben, vagy egy pillanatképben remekül bemutatta, hogy miközben ugye a nyugati luxusbírálták, szovjetek, maga a rendszer bírálta a nyugati világot, mégis szerette nagyon élvezni a nyugati dolgokat. Ennek ékes példája ez a Rolls-Royce, de nagyon szeretnék a luxit. Most meg kell néznem a Lada motrot, mert nekünk volt régen Ladánk, amit Tibor állandóan szerelt. Igen, ide kell jönnöm előre, megmutatni. Igen, mit kell nézni? Dugattyú, vagy mi az? Ó, igen, hogy így forog benne vagyis a minden. Leföl a dugat. Én emlékszem rá, hogy olyan gyűrűket cseréltünk. Amikor felforrt a víz, mi történt? Vezérműláncot is cseréltünk. Arra gyűrűkre emlékszem. Én emlékszem arra is, hogy ki volt véve a motor. Ilyet is szoktunk venni, ez talán benzinszűrő, nem? Akkor olajszűrő, majdnem. Inkább jobb, ha nem szólalok meg kocsi ügyben. Lada hátsó híd, igen, nagyon izgi. Nagyon izgi. Nagyon érdekes. Annyira, ez is szerintem nagyon-nagyon. Igen, ez is nagyon érdekes, és de csak 4 sebességes. Ha még ennyi volt. Nem volt 5? Nem volt, mert a régi ezeket is. Ez egy Lada váltó. Ide ment a spirál, ami a sebességét ugye mutatta, hogy spirálon keresztül hajtotta meg, és ment az óra. Nagyon izgi. Fantasztikus. Ez mindig el szokott szakni. Különféle versenyautók, Trabantok, és egy ilyen ARB, EKE, versenyautók. Még ilyet majd életemben nem láttam. Madi, Pioneer, 63-ból, és 311-el tudott menni akkor. Híres Jáva. Cseh, igen, az 62-ből. Most megnézzük a híres Riga mopedeket, amit Tibor azért akart idejön. Megvan a Riga 83-ból és korábbról, ez 74-ből. Amikor ezek a motorok megjelentek, akkor Magyarországon a fiatalok többsége tudott venni magának, de akinek több pénze volt, az lehet, hogy Jávát vett, de aki legtöbb pénze volt, és meg tudta venni, az Simpson. Az volt a, nem tudom, magasabb színvonal, mint ha most valaki a menő, státuszszimbólum. Ha szeretnél támogatni, akkor dobj egy lájkot, iratkozz fel, és akkor nem fogsz lemaradni a további tartalmaimról sem. Köszönöm.